Nos, hát... Sziasztok, én Cheesy vagyok, semmi látássátok, ma is egy videót csinálok, ez a boldog kerekek, azaz Happy Wheels. Ezt a sorozatot biztos, hogy fogom játszani. Ezt végig fogom vinni, nem úgy, mint a Super Mario Flash-t. Ezt azért is, mert egy nem rage game, és stb. Már ennyien kipróbálós videóval jöttem volna. Kipróbálom az egész játékot, és kipróbálom milyen ezekkel az emberkékkel lenni, amikor hát úgymond vannak. A játéknak lényege tulajdonképpen az, hogy megadott pontokba, az meg nem most hogy van egy zászló, amit el kell érni, és gyerekek azt a fog kelleni, úgy egész odáig elmenni, hogy a fejed vagy a szíved ne essen ki. Boom, headshot bitch! Úgyhogy ezt meg fogjuk tenni, de kicsinyítem. Az meg, nem ezt akarom, hülye buzi. Na hát, itt is lennék, és akkor az meg. Jó. Arra is jobban fut az FPS, mint így. Úgyhogy jó hülye vagyok, baszki. Menjünk. Menjünk. Ja, értem, ja, hogy ez a kerékínő, és nekem miért kellene maradni? Azt hittem, így értettem. És ez még meddig? Elrövidítek, köszi. Jó. Egy részben egyetlen egy pályát fog teljesíteni. Ezt kijelentem, még mielőtt kérdeznétek, hogy miért csak egy pálya van egy részben. Azért, mert szar a felvevő programom. Hát azért is, mert nincs bekrekkelve. Menjél már, te húgyos faszú! Hülye buzi Rudi, nem tud menni se. Basszódjál meg, arra csak. Úgy kéne ezt ezek pedig tordibanabban még jönnek a reklámok, csak copyrightot akarják, hogy kapják. Te is már, gyere! Jó van, megvarlak, na, megvarlak, gyerek. Gyere. Így. Menjünk. Menjünk. Oda menjünk! Menjünk! Baromságok, én nem tud venni se. Hát akkor beszélgessünk. Hogy vagytok majd? Nagyon faszántosan, most jöttem otthonról. Az meg, most jöttem el a falutú, nem mondom, hogy melyik tű. Mert félek a copyright-tű. Ezt voltam medencébe. Stb. Anyád, ha nem tudsz átmenni egy ilyen kis foskarikán? What the fuck is going on, bitch? Így, hát ugranak a kövek. Várjad. Halló, hát szeretnék menni. Lehetséges? Na azért, Mr. Kövek átengedtek. Ez még még ugrik egyet. Amiatt az elnyom, basszus. Jó, pont nem. Menjél, te húgyos. Ó, basszus, miha ráléptem, gyerekek, miha ráléptem majd. Ne. Menj a galra. Azaz. És miha leléptem. Itt vagyok. Ó. Fogd le a lábad. A gyereket az ilyen nagyon menő. Ott bírok ugolni! Ne!
Hát mi a csocsi, nem tudtam. Úgy tűnik meghaltam. És ezzel a halállal köszönnék is.